Köszöntök mindenkit a Barabocsa Országos Bajnokság második fordulóján, ami az őszi fordulónak a döntője egyben. Nagyon gratulálok mindenkinek, aki idáig eljutott. Öröm, hogy megint itt lehetünk. Remélem, hogy ugyanúgy, ahogy a múlt alkalommal is sokkal flottabbul fog menni a maga az egésznek a lebonyolítása. Nagyon köszönöm, hogy eljöttetek, itt vagytok, és nagyon sok sikert kívánok a mai versenyzéshez. A bíróknak pedig külön hála és köszönet, hogy vállalják most is a bíráskodást. A részletekkel kapcsolatosan majd Zoli még fog mondani pár dolgot, és annyit szeretnék majd kérni, hogy a megnyitó után majd a bírók jöjjenek ide, mert még egy pár mondatot szeretnénk egyeztetni. Én nagyon nem is rabolnám a szót, hanem mindenkinek jó versenyzést kívánok, és hajrá Bocsa! Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Örülök, hogy épségre mindenki ideért. Reméljük, egy fantasztikus napot fogunk együtt eltölteni. Pár hasznos információ, ugye, amit múltkor is elmondtunk, hogy a behívó szoba nem tudott megvalósulni. Ugyanúgy kérjük szépen, hogy 10 perccel a megjelölt idő előtt a versenyzők a felszerelésükkel legyenek a megadott pályákon. A szurkolók elhelyezkedésével kapcsolatosan kérjük, hogy a játékosok mögött lehetőleg ne tartózkodjunk. Az oldalvonal mellett ugye ezt nem mindenhol lehet megoldani, de lehetőleg távol legyünk. Főleg ez a 6-os, 4-es pályánra érvényes, hogy a játékosok mögött, hogyha lehet, akkor ne tartózkodjunk. Próba jelleggel vigasszági küzdelmeket hirdettünk. Sajnos betegségek, lemondások miatt a Vigaszágon hazai 1-2-ben, hazai 1-ben és BC3-ban egy-egy meccs fogja eldönteni a Vigaszágnak a küzdelmeit, tehát akik nem jutottak a 8 közé, és BC4-ben a legjobb 4 közé, de a BC4-ben mondom, ott másképp lesz, tehát ők egy mérkőzést fognak játszani. Ugye ezt az előre kiküldött menetrendben lehet látni, vigasszági küzdelemként van hívva. A BC4-esek egy 3-as körmérkőzést tudnak játszani, tehát itt mindenki fog 2 mérkőzést játszani, és a győztes fogja az elnöki kupát megnyerni. Hazai 2-ben ugye 10 induló volt, de sajnos 2-en, akik úgy volt, hogy tovább fognak jutni, betegség miatt nem tudtak eljönni. Ott mind a 8 játékos a 8 közé fog kerülni. Természetesen az utolsó kört lejátszuk, mert nem mindegy, hogy ki kivel játszik. Tehát ott nem lesz vigasszági küzdelem. Nem tudom, hogy van-e valamilyen kérdés, a magam részéről ennyit szerettem volna elmondani. Úgyhogy jó játékot kívánunk mindenkinek. 9 bírónk van, ez azt jelenti, hogy 5 mérkőzésünk mindenkinek. Általában 2 mérkőzés után egy pihenő van, tehát egy sokkal kötetlenebb lesz, és reméljük, hogy nem kell senkinek sem beugrani. Úgyhogy akkor mindenkinek jó felkészülést, 9:50-kor kezdődnek a mérkőzések. Kérjük, hogy akik az első körben játszanak 1-es pályán, Edelényi, Szegedi BC3-ban, BC3-as 2-es pálya, Papszebeli Béres, 3-as pályán Újpál Salkammer, 4-es pályán Szőke Dóemese fog játszani, míg a 5-ös és a 6-os pályán 2 hazai 2-es mérkőzés fog lezajlani. Virág Vice először az 5-ös pályán, majd azt követően a sípos Vice Kovács Katalin. Kati, itt van? Úton vannak. Jó. De hát ott a második, ugye 1 órán belül a második mérkőzés lesz, és 6-os pályán kiállnak indul Lukácsné Erzsébet és Kis Fóris. Azt követően annak a mérkőzésnek vége lesz, és 11-kor jön a második kör. Jó játékot mindenkinek!